A falak sokat száradtak, jöhet a vakolás. Minden szakkönyv alaptézise, hogy nedves falak esetén a nedvesedés okát kell megszüntetni. De persze ez is olyan eset, amikor ez lehetetlen. A 100 éves, métervastag falak folyamatosan vesznek fel a talajból nedvességet, ráadásul minden irányból körbe vannak építve szomszédos épületekkel. A rendkívül komplikált és költséges utólagos vízszigetelési kísérletek helyett észszerűbb kompromisszum a lélegző vakolat, ami engedi száradni a falakat. Bár itt a tengerparton magas a páratartalom és nincs kellemetlen szél sem, mégis minden meglepően gyorsan ki tud száradni. A probléma azért volt ilyen látványos, mert a korábbi generációk egyre cementesebb vakolatokkal egyre magasabban próbálták lefolytani a nedvesedést. Zsolt az újravakoláshoz csak meszet és homokot használ a vakolatban, cement nélkül. Hogy miért nem csinálja vajon mindenki ezt? Valószínűleg azért, mert nagyon lassú munka. Rétegenként legfeljebb 1-2 centi vastagon lehet dolgozni. Minden réteget engedni kell teljesen kiszáradni, így hetekig tart egy egyszerű vakolás. Nálunk ez nem jelent akadályt, mert itthon vagyunk, és nem sürget bennünket senki. A boltban kapható zsákos mézhidrátot legalább egy nappal korábban vízzel be kell keverni, így lesz jól kenhető az anyag. A mézvakolat is szeret zsugorodni kötés közben, és szívesen elválik a faltól, ezért alapozni kell. A vastagabb alaprétegeket még frissen be kell hasogatni, így mi irányítjuk a zsugorodást. A vékony fedőréteg esetében bevált módszer, hogy egy sima kaviccsal kell átdörzsölni a félig kötött réteget, ezzel keményebb, tömörebb lesz a felszín, és eltűnnek a mikrorepedések. Ha van kedvetek, keressetek rá a marokkói tadelaknak nevezett technikára, lenyűgöző. Ezzel a technikával ugyan sima lesz a fal, de a felület nem lesz olyan egyenes, mintha glettvassal készülne, ide viszont kimondottan illik a rusztikus felület. Közben megérkezett a következő adag járólap, már egy egész raklapnyi, mert ekkora mennyiséget itt már jelentős kedvezménnyel lehet vásárolni. A kamrába is felkerülnek a hiányzó darabok. Biztos észrevettétek, hogy a lábazat nem lóg ki a vakolat síkjából, így praktikusan elkerültük a porfogó építését. Eltelt 3 hét, megszáradt a vakolat, jöhet a messzelés. A végre kiszáradt vakolatot most direkt finoman be kell permetezni vízzel, hogy a festék ne süljön rá. Ez a festék esetünkben ugyanaz az oltott méz, mint amivel a vakolatot kevertük, csak kicsit hígabb. Mi semmilyen olajos huncutságot nem kevertünk hozzá. 3 réteg tökéletesen fed. Most már csak a hiányzó polcokra van szükség, ott, ahol ez nem volt téglából kiépítve. Az eredeti terv szerint a polcok ugyanúgy deszkából készültek volna, mint korábban. Végül mégis úgy döntöttünk, hogy a fix, könnyebben tisztítható járólapból ragasztott verziót csináljuk meg. Ezt valóban célszerű lett volna a vakolás előtt kialakítani, nem azért készült a festés után, mert így helyes, hanem mert utólag találtuk ki. Miután a polc is a helyére került, jöhet egy kis villanyszerelés és a bepakolás. Nyugodtan kinevethettek minket, de ezek a lekvárok 2300 kilométert utaztak velünk Magyarországról.